Nagy Zoltán. Még. És még tovább. Sötét pohár mélyében tűzvörös mérgek járnak táncra. Életutak a föld szélén. Hűvös alkonyat homálya a talány. Az üveg ölelése bársonyba burkol, és rabul ejt a láz. Szunnyadó lelkek kérlelik az angyalit, szakadjon ki a sötétből, de ő csak a szakadék szélén kiabál. Kék szemű kísértés, mit mérgezett illatok szőnek körbe, árnyékba hajolva a hűvös falakon fakó emlékek. Az isteni serlek között kísért a vágy, hogy sosem elég. Ez egy elveszett boldogság. Szívverése csendes, de él még. Bár már nem érez a világ. Mámoros éjszakák szertefoszló álmok vihara. Száradó szív, ahol az intő kéz vészjelre vált. De a függőség pókja egyre szövi hálóját, néma kígyó lábnyomára hány. A válaszok elmerülnek a pohár mélyén. Sorsokba folyt, és nem jön. Nem jön soha már.